Toplekit. Ó, ne! Teddy! Azt állítja, egyedül volt, amikor megtalálta? Miért? Hát nem vagyunk mind egyedül. Tudja, nagyon zavarónak találom a felsőjét. Ez a hivatalos viselet. Mr. Harper, tisztában van vele, hogy a hamis tanúzást bünteti a törvény? Ó, megdorgálnak érte, vagy elkezdhetem edzeni a záróizmaimat? Szeretem, ha jó feszek. Na jó, nem voltam egyedül. Körnivel voltam. Miért hazudod? Ha ugyan meg akartam dönteni a húgomat az anyám esküvőjén. A hazugság tűnt az egyetlen járható útnak. Megérintette a testet? Rajta hemperegtem. Ó, már mit tett? Nem, miután észrevettem őt, nem. Mit gondol, ki öltöztette fel? Gondolja, az öltem meg, aki felhúzta a nadrágját? Megfordult a fejembe. Jézusom, nem akarok bajba keverni senkit. Jelenleg csak ön van nagy bajban. Beszéljenek anyámmal. Mi van, nem volt elszínűk? Ennyi erővel azonnal vihetnének a halálsorra. Csak ilyen van. Ugyan, ez a hely tele van zsarukkal. Nem megy valaki a Starbucks? A macska kövön bicikliznek. Eljut oda, ahová szerette, de minden bukkanót megérez. Milyen a forró csoki? Jó! Szeretem a porból készültet, mert mindig van mit rágni a végén. Fánkjuk nincs? Nincs. Keksz? Nincs. Süti? Figyelj, Jake, azt szeretném tudni, jártál-e a bácsikat szobájában napközben? Nem, sosem megyek be hozzá. Miért nem? A szexlapok apánál vannak. Na jó, azzal szeretném kezdeni, hogy tudok a be nem fizetett bírságomról, és be akartam fizetni, de tudja, mostanában nem megy valami jól az üzlet, a számlák meg csak jönnek, nyilván tudja maga is. A rendőrök fizetése szégyenletes. Apropó, köszönöm a kávét. Most a zsaruk szeretik a jó kávét, letartóztatnak. Meséljen nekem Teddy Leopoldról. Imádtam, mintha az apám lett volna. Valóban? Igen, elvitt Vegasba és vett nekem prostit. Nem akarsz szórakozni, uram. Bocs, kislány, foglalt vagyok, de szívesen venném, ha szórakoztatnák a fiaimat. Szia, én ő vagyok. Tiffany. Kösz, apa! Prostira jársz, mondtad, kész. Ne csodáltok, Teddy, kús és nyalda vagy. Örült, hogy elveszi az anyjukat. Viccel, oda voltam tőle, és szervezte a lancit. A mérvenegű sikerült, a fogadásnak kevésbé. Miért? Mi történt? Meghalta a vőlegény. Rémlik? Nem akarja leülni? Nem tudja, ki akarhat őt megölni. Nem, mindenki szerette őt, és olyan jó volt anyához, kár, hogy szegény újra megözvegyült. Igen, tudja, a szegénykém nem túl szerencsés, ami a hosszú életű férjeket illeti. Nem, mintha bármiféle hasznot húzott volna a halálukból. Kéne tenni kávét? Kidobott fel, ugye ellen? Már úgyis mindegy. Bár meg lyukakust találjuk egy pár centért. Meséljen nekünk a megboldogult férjéről. Nem. Bár nincs mit mesélni. Charlie és Ellen apja ételmérgezésben halt meg. Honnan volt az étel? Tapasztalatlan háziasszony voltam, nem tudtam főzni, és senki nem mondta, hogy a halat ne tartsam a szekrényben. Értem, és a többiek? A szokásos. Pár szívrobban.